Érdekes tények a kürtvirágokról. Első. A kürtvirágok nem tudják mozgatni a kalapjukat. Ernyőként funkcionálnak, hogy az esővíz ne jusson be a csapdákba. Második. A tölcséres csapda kalapján és a perem belső részén lefelé álló, viaszos szőrök vannak, ezen nem tudnak megkapaszkodni a rovarok és beleesnek a csapdába. Harmadik. A bíbor kürtvirág Kanada és Alaszka hideg területein is elterjedt, a leghidegtűrőbb faj a növénycsaládon belül. Negyedik. A kürtvirág évelő növény, ősszel a csapdák elszáradnak és a téli pihenő után tavasszal új csapdákat növeszt. Ötödik. A kürtvirágnak érdekes virága van. A különböző fajok virágai más-más illatúak. Van, amelyik kellemes, de van kellemetlen, fanyar illatú is. Ha már volt ilyen növényed, írd meg a videó alatt. Köszönjük, hogy velünk tartottál!